atyánktól, és az ő szent fiától, a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Testvéreim, fennállva a 378. éneket énekeljük. Szeretettel köszöntöm a konfirmáló ifjakat, nagy szeretettel köszöntöm az ünneplő gyülekezetet. Isten szín előtt imádkozva hívjuk segítségül őt, hogy ezen alkalmunk mindnyájunk épülésére és áldásosan menjen végbe. Imádkozzunk most ezért. A gyülekezet maradjon ülve. Hatalmas Istenünk, áldunk és magasztalunk téged, hogy ünnepet készítettél számunkra. Könyörgünk hozzád, hogy szent lelkednek erejével és világosságával. Végy körül bennünket, áld meg együttlétünket, és tedd áldással számunkra valóban ez ünnepi alkalom. Légy segítségül nékünk. Szent fiad Jézus Krisztusunk érdemért kérünk, atyán, hallgass meg imádat. Amen. Testvéreim, most alkalmunk kezdetén a gyerekek adnak egy kis ízelítőt, adnak számot arról a felkészülésről, amit a konfirmációra tettek erre az ünnepés alkalomra. Természetesen tudjuk be nekik, hogy még fiatalok, gyermekek, akik nem szoktak hozzá a nagy nyilvánosság előtti szerepléshez, és ilyenkor nyilván van egy kis lámpalázsuk, de biztos vagyok benne, hogy minden szépen és ékes rendben van. Így mindjárt meg is kezdjük a kérdésekre való feleletadást. Varga István, téged szólítalak először. István, mondd el a kis parancsolat. Én az Úr vagyok, a te Istened, aki kihoztalak téged Egyiptom földjére a szolgálatházából. Ne legyenek rajtam kívül más isteneid én előtte. Második. Ne csinálj magadnak faragott képet és semmi hasonlót azokról, amelyek fenn az égen, lenn a földön vagy alatt a víz alatt élnek, és ne imád azokat, mert én az Úr vagyok, a te Istened, féltő szerető Isten vagyok, és megbüntetem az atyák vérkét a fiakban, harmad és negyedik ízikben azokat, akik engem gyűlölnek, de irgalmasságot cselekszem ezer ízikben azokkal, akik engem szeretnek. Harmadik parancsolat. Isten nevét hiába szádra a neved, mert nem hagyja a büntetés nélkül az Úr, ha valaki az ő nevét hiába szájára veszi. Emlékezz meg a szombatnapról, és tiszteld meg az... Tiszteld apádat és anyádat, hogy még sokáig élhess azon a földön, amit az Úr a te Istened átad neked. Jó, a tiszt parancsolatban ennyi erős többetekben nem kérdezek tőle. Hogyan foglalja össze, mi Urunk Jézus Krisztus a tiszt parancsolat? Szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat, a második pedig hasonlatos ehhez. Szeresd a felbarátodat, mint magadat. E két parancsolattól függ az egész törvény és a proféták. István, nagyon jó van, úgyhogy nem is kérdezek tőle többet, már többet szállnék vissza kérdezni, de akkor nagyon elszállnak. Nagyon jó. Emil,
Mondd el az úrvacsora szereztetés nevét. Én az Úrtól vettem azt, amit kinektek előtökben sérvált, az Úr Jézus azon az éjszakán megy rám, az ég vette a kenyeret, és hálát tudván megtudták, és azt mondta, vegyétek, egyétek. Én testem, amely ti értetek, megtörettetik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlattól képen vett a borat is, és minek után vacsorát volna, ezt mondta. E pohárom az új testamentum, mert az én vérem által ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Jó. Akkor sorolt fel a keresztény ünnepeinket, tehát a fő ünnepeket mondták. Van a karácsony ünneptől, a húsvéti ünneptől és a ünneptől. Igen, na a húsvéti ünneptől mondják a közben. A húsvéti ünneptől 40 napig héttel kezdődik. Úgy van. És nagy hét, mivel kezdődik, tehát virágvasárnap. Virágvasárnappal kezdődik is. Na, nagy péntek. Nagy péntek az. Keresztfeszítése, nagy szombat az Úr átemettetése, nagy vasárnap. Hát ez ma a húsvét, ugye? Húsvét is eltámadása. Igen, igen. Na, az apostoli hitvallás. Hiszek egy Istenben, a mindenható Atyában, mennek és fölnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, a mi Urunkban, ki foganék szent lélekték, születék szúrmáját, szenvedék, hosszú és pillanatosan megfeszítették, meghalak, alátszáll a potokra, harmadnapra föltámad halottaiból. Jó van, ebből elég lesz ennyi. Te otthon is ilyen halt gyereked? Igen. Jó. Na, foglalj helyet. Varga Attila. Attila. A törvény csúcsának mondanám. Szeresd az Uradat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből, az az első parancsolat. Második hasonló ehhez, szeresd a fele barátodat, mint magadat, e két parancsolattól függ az egész törvény és a proféta. Attila, a 10 parancsolatnak a nagyon rövid változatát, tehát nagyon rövid változatát. Én vagyok az Úr, a te Istened, ne legyen más Istened, én rajtam kívül. Igen. Rajtam kívül. Második, ne csinálj Isten szobrokat és ne imádj azokat. Igen. Harmadik, Isten nevét kiálló felnevet, nem hagyja büntetlenül. Negyedik, emlékezz meg a minden napjáról. Számítás, ötödik, tiszteld anyádat és apádat. Hatodik, ne őr. Hetedik, ne parázzálkodj. Nyolcadik, ne lopj. Kilencedik, ne tégy hamis esküdet fele barátod ellen. Tizedik, ne kívánd fele barátod vagyonát. Nagyon jó. Nagyon jó. Hát ne kívánd visszatok fele barátod. Az evangélium lényegét mondd el, tehát miben tudnád összefoglalni, melyik az a bibliai ige? Úgy szerette Isten a világot, hogy ő egyszülött fiát küldte, hogy aki hiszen ő benne, el ne veszem, hanem örök élete legyen. Jó van, Attila, bár többet akartam tőled kérdezni, de foglalj helyet, úgyhogy. Sándor Csabi. Csabi, az úrvacsorai imádságok közül csak azt mondd el, tehát a kenyér vétele előtti imádságot és a pohár vétele előtti imádságokat elérhetünk. Jó? Zörges Uram, a te áldott igéd és szent sákramentumod által az én szívem alkaján is, én is publikánussal verem az én mellemet, hogy bejöhess, ha meg nem akar eléggé nyílni az ajtó, töld be, Uram, a te mindenható erőddel, hogy zárkajussal megláthassam, ma lett az én házamnak üdvössége. Amen. Nagyon szépen elmondtad, jól vagy. A Heidelbergi K.T. első kérdés feleletét, minéket életedben és halálodban egyetlen fővigasztalál? Az, hogy mint lelkestől, mint testestől, mint életemben, mint halálomban, nem a magamé, hanem az én hűséges megváltónak, Jézus Krisztusnak tulajdona vagyok, aki az ő vérével minden bűnömért tökéletesen elegette, és az ördög hatábából megszabadított és megőriz, és az én mennyei atyám akarata nélkül egy haszál se hullhatik le fejemről, sőt inkább szükséges, hogy mindegyik az én javamat szolgálja. A Szentlelke által az örök élet felől engem is biztosít, és szív szerint hallandóvá és készítesz arra, hogy ezen túl őnek éljek. Amen. Csabi, nem is kérdezek tőled többet, foglalj helyet.
Bognár Klaudikát is ígérünkkel. Én a túrton vettem, amit hétek előttben is adtam, hogy az Úr Jézus azzal az éjszakán, melyen elálltaték, vette a kenyeret, hálapotokban megtörte és ekkorította. Vegyétek, egyétek! Ez az én testem, amely ti életetek megtelték, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen a pohárt is vette, minek után vacsorát volna, ezt mondom. E pohár, az új testamentum az én vérem által, ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer esztetek a kenyeret, isszátok a pohárt. Az Úrnak halálát hirdessétek, míg eljövünk. Jó, ügyes vagy. A Heidelbergi kártérnek az első kérdést azt most tekintek tőle, tekintett arra, hogy a Csabi éppen előttetően szépen elmondta, viszont az utána következő kérdés, hogy hány dolgot kell tudnod a véget, hogy a vigasztalásban boldogul éles? Hármat. Először minél az én bűnöm és nyomorúságom, másodszor, hogy szóval hogyan szabadítom meg minden bűnömből és nyomorúságomból, harmadszor, hogy milyen hálával tartozom az Úrnak ezért a megszabadításért. Jó, foglalj helyet, nagyon szépen keresztél, és sulákálnak. Na, Ági, mondd el te is a tíz parancsolatot. Én az Úr vagyok a te Istened, aki kihoztalak téged Egyiptomnak földjére, ne legyenek néked idegen Istenei én előttem. Igen, második. Ne csinálj magadnak faragott képet és semmi hasonlót, amely alant a földön, vagy amelyek a vizekben a föld alatt vannak, mert az Úr a te Istened ezt nem hagyja büntetés nélkül, és megbünteti az atyák vétkét harmad és negyedik ízben. Igen, harmadik parancsolatot mondd el. Az Úrnak a te Istenednek a nevét hiába felneved, mert az Úr a te Istened nem hagyja ezt büntetés nélkül. Igen, negyedik. Megemlékezzél a szombat napjáról, és szenteld meg azt, mert az Isten hat nap alatt teremtette a földet, az eget és minden hasonló, és a hetedik napon megpihent, te is minden hat nap alatt munkálkodjál, végezz minden dolgodat, és a hetedik nap pihenjél meg, mert se te, se szolgás, se szolgáló lányod ne csinálja semmit a hetedik nap. Igen, hát ezek tulajdonképpen a legnehezebb parancsolatok, az még könnyebben megy neked. Akkor foglald össze, tehát Jézus hogyan foglalja össze a tíz parancsolatnak a lényeget? Szeresd az Urat a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat. A második parancsolat hasonlatos ehhez. Szeresd fel a barátodat, mint magadat. E két parancsolattól függ az egész törvény és a proféták. Jól van, Ági, foglalj helyet, Trójában. Első, én az Úr vagyok a te Istened, aki kihoztalak téged Egyiptom megvédjéről, a szolgálat házából, ne legyenek más isteneid. Igen, második. Tehát a bálványimádás tiltásáról szól. Ne csinálj magadnak faragott képet és semmi ahhoz hasonlót azokhoz, amelyek alant a földön, vagy a vizekben a föld alatt vannak. Ne imádj és ne tiszteld azokat, mert én az Úr, a te Istened, féltőn szerető Isten vagyok, és megbüntetem az atyák vétkét a fiakban harmad és negyed íziglen, de irgalmasságot cselekszem azokban, akik ezred íziglen, azokban, akik engem szeretnek és tisztelnek. Igen. Na, te is mondd el a törvény summáját, tehát hogyan foglalja össze Jézus Krisztus a tíz parancsolatot. Szeresd a te Uradat teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat. A második pedig hasonlatos ehhez. Szeresd fel a barátodat, mint magadat. E két parancsolattól függ az egész törvény és a proféta. Jó, az apostoli hit van. Hiszek egy Istenben, a mindenható atyában, mennek és fölnek teremtőjében, és az ő egyszülött fiában, Jézus Krisztusban, aki fogantaték Szentlélektől, születik Szűz Máriától, szenvedék Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala, eltemették, száll alá poklokra, harmadnapon feltámad, felméne a mennybe, most ott jön a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan részen elővendő életet és voltakat. Hiszek Szent Lélekben. Hiszek a Szent Lélekben, hiszek a Szent Lélekben, hiszek egy közönséges anya, Szent Keresztény Egyháza, hiszem a testünknek Szentek közösségét, bűneink megbocsánatát, testünk feltámadását és az örök életet áll. Jól van, foglalj helyet. Pap Milán. Milán, mi néked életedben és halálomban egyetlen főzőkeztetek? Azt, hogy mint testtől, mint lelkestől, mint életemben, mint halálomban, nem a magamék, hanem az egy hűséges megváltónak, Jézus Krisztusnak tulajdona vagyok, aki drága vérébe minden bűnömért tökéletesen elegettet, és megszabadított engem az ördögnek minden hatalmától, és az én mennyei atyámnak
Akarata nélkül egy hajszál sem veshetik le fejemről, sőt, inkább szükséges, mindent az én boldogságomért szolgáljon. Ezért az ő szent lelke által biztosít engem az örök élet elő, és szív szerint hajlandóvá is készít tesz arra, hogy örök éljük. Jól van. A törvény sumáját nem is kérdezem tőled, hanem az evangélium lényegét. Úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hiszen ő benne el ne veszik, hanem örök életre legyen. Jól van, foglalj helyet, Milán. Istenedre teljes szívedből, teljes elmédből, teljes lelkedből. Ez az első nagy parancsolat. A második pedig hasonló köszönhet. Szeress fel a barátodat, mint magadat. E két parancsolattól függ az egész törvény és a proféták. Hogyan szereste a mi úrunk Jézus Krisztus a szentelkedését? Nékem adatot minden hatalom mennyen és földön. Elmenvén azért, tegyétek tanítványokká minden népeket, megkeresztelvén őket az Atyának, a Fiúnak és Szentléleknek nevében, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam néktek, és ímé, én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Jó, keresztjél minden helyikből mondjuk néha. Karácsony advent négy vasárnapjával kezdődik. Január 6-án a legrégibb keresztény ünnep, magyar neve a Vízkereszt. A karácsonyi ünnepkör utolsó napját a régi magyarok húshagyókednek nevezték el. Húsvét hamvazó szerdával kezd. A virágvasárnap, hatodik vasárnapja a virágvasárnap, ezt követi a nagy hét, amelynek legkiemelkedőbb napjai, a nagy csütörtök, az úrnak a emléknapja, a nagy péntek, az úr keresztalálának ünnepe, a nagy szombat, az úr pihenésének napja, húsvét két napja, az úr feltámadásának ünnepe, áldozó csütörtök, az úr mennybe menetelnek ünnepe. Jó. Minden embernek szól az általános kijelentésben, a természet, a történelem és a lelki ismeret útján. Ám a bűn miatt az ember nem képes arra, hogy ezt megértse. Ezért van szükség a különös kijelentésre. Igen. Mi a különös kijelentés? Isten igéje. Ez irodalmi formában a Bibliában, testet töltött alakban pedig Jézus Krisztusban van előttünk. Az ige testének. Jól van. Na, a tíz parancsolatból is mondj valamit, jó? Én az Úr vagyok, a te Istened, aki kiosztalak téged Egyiptomnak földjéről, a szolgálatházából. Ne legyenek néked idegen isteneid én előttem. Második. Ne csinálj magadnak faragott képet, és semmi hasonlót azokhoz, amelyek fenn az égben, vagy amelyek alant a földön, vagy amelyek a vizekben, a föld alatt vannak. Ne imádj és ne tiszteld azokat, mert én, az Úr, féltőn szerető Isten vagyok, aki megbüntetem az atyák védkét a fiakban, harmad és tízigen, akik engem gyűlölnek. De irgalmasságot cselekszem azokkal, ezer íziglen, akik engem szeretnek, és az én parancsolataimat megtartják. Jó, elég is lesz ennyi. Jó, foglalj helyet. Én az Úrtól vettem, amit néktek előtökre is adtam, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, melyen elárultaték, vette a kenyeret, és hálákat adván megtörte, és ezt mondotta. Vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti érektetek töretik meg, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlatos képpen a pohárt is vette, minek utána vacsorált volna, ezt mondván. E pohár, am az új testamentum az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valahányszor isszátok az én emlékezetemre. Mert valahányszor eszitek-e kenyeret, és isszátok-e pohárt, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljövend. Igen. Minden életedben is valahogyban az, hogy mind testestől, mind lelkestől, mind életemben, mind halálomban, nem a magamé, hanem az én hűséges megváltomnak, az Úr Jézusnak tulajdona vagyok, aki kiontott vérével minden bűnömért tökéletesen eleget tett, és az ördögnek minden hatalmából megszabadított, és úgy megtart, hogy az én mennyei atyám akarata nélkül egy hajszál sem eshetik le fejemről, sőt, inkább szükséges, hogy minden az én boldogságomra szolgáljon. Ezért ő szent lelkével az örök élet felől engem is biztosít, és hajlandóvá és készté tesz arra, hogy ezentúl ő neki éljek. Szabad, olyan szépen, nem is jelenek. Barát Bettina, hány fő részből áll a Biblia? Kettőből, az Új Szövetségből és az Új Szövetségből. Az Új Szövetség 27 könyvet tartalmaz, az Új Szövetség pedig 39-et, ez így összesen 66 könyv.
A Biblia eredeti nyelve. Az Ószövetség eredeti nyelve héber, az Új Szövetség eredeti nyelve görög, a magyar fordítás Károli Gáspár, Gönczi református esperes készítette el Vizsonban. Úgy, akkor itt valami. Hiszek egy Istenben, mindenható atyában, mennek és földek teremtőjében. És Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiában, mi urunkban, ki fogantaték Szentlélektől, születék Szűz Máriától, szenvede Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemetteték, szálla alá a poklokra, harmadnapra föltámadott. Jó, kedvem. Albert Zsolti. Zsolti, hogyan szerezte, ami urunk Jézus Krisztus a szentlélektől? Nékem adatott minden hatalom menjen és földön. Elmenvén azért tegyetek tanítványossá minden népeket, megkeresztelvén őket a Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Tanítván őket mindarra, amit én parancsoltam ti nektek. És íme én veletek vagyok minden napon a világ végezetén. Ámen. Első, én vagyok az Úr a te Istenek, aki kihoztalak téged Egyiptomnak földjéről, szolgálatházából. Ne legyenek néked idegen istenei én előttem. Második, ne csinálj magadnak faragott képet, és semmi hasonlót azokhoz, amelyek fenn az égen, vagy amelyek alant a földön, vagy amelyek a vizekben, föld alatt vannak. Ne imád, és ne tiszteld azokat, mert én az Úr a te Istened féltőn szerető Isten vagyok, aki megbüntetem az apják végkét a fiakban, harmad és negyedízizet, akik engem gyűlölnek. De izgalmasságot cselekszem azokkal ezedízizizet, akik engem szeretnek, és parancsolataimat megtartják. Jó. Dörges Uram, áldott ígért, Szent Zsákramentumod által, az én szívednek ajtaján, én is publikánossal velem a mellemet, hogy bejöhess. Ha nem akar eléggé nyílni az ajtó, törd be azt, Uram, mindenható erőddel, és menj be, hogy Zákeussal megismerhessem, ma lett üdvössége az én házamnak, ámen. No, szembe kell leállítanunk a Bibliát és a természettudományt. Nem, mert a Biblia nem akar természettudomány lenni. Több ezer éves megfogalmazásaiban szólt a korabeli ember fogalmaival igazodva a Teremtő Istenről. A természettudomány viszont mindig egy kor vonalán szól a teremtett világról. Így van. Tehát ez szerint a hit és a tudás nem ellentétek? Nem, semmiképpen sem, mert a hit ellentéte a hitetlenség, a tudás ellentéte pedig a tudatlanság. Így van, foglalj helyet. Jó. Mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantaték Szentlélektől, születék Szűz Máriától, szenvede Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemetteték, szálla alá poklokra, harmadnapon halottaiból feltámada, felméne mennyekbe, ott ül a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan lészen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszek egy egyetemes keresztény anyaszentegyházat, szenteknek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. Jó, van az apostolok. Az első. Én vagyok az Úr, a te Istened, aki kiasztalak téged Egyiptomnak földjéről, a szolgálat házából, ne legyenek néked idegen isteneid én előttem. Ne csinálj magadnak faragott képet, vagy ahhoz hasonlót, amelyek fent az égben, vagy alant a földön, vagy a vizekben, a föld alatt vannak, ne imádd és ne tiszteld azokat, mert én az Úr, a te Istened, féltől szerető Isten vagyok, aki megbüntetem az atyák vétkét a fiakban, harmad és negyed íziglen, akik engem gyűlölnek, de irgalmasságot cselekszem ezer íziglen azokkal, akik engem szeretnek és parancsolataimat megtartják. A többi idősünkben ugyanilyen szépen. János 3.16. Úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hiszen ő benne, az el ne veszék, hanem örök élete legyen. Igen, igen. A törvény összefoglalása. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat, a második pedig hasonlatos ehhez.
Szeress fele barátodat, mint magadat. Egy-egy parancsolattól függ a proféták és proféciák és a törvények. Jól van. Szerintem fogom helyet. Úgyhogy adjuk Bernadettnek, a Palai Bernadett, a kis parancsolatokat rövid változatát, tehát röviden mondtál. Első, én vagyok az Úr, a Te Istened, ne legyen más Istened alattam kívül. Második, ne csinálj magadnak Isten szobrot. Harmadik, ne mondd ki hiába az Úrnak a nevét. Negyedik, emlékezz meg a nyugaló napjáról, hogy szenteld meg azt. Ötödik, tiszteld anyád és apád. Hatodik, ne ölj. Hetedik, ne parásztálkodj. Nyolcadik, ne lopj. Kilencedik, ne tanúskodj hamisan fele barátod ellen. Tizedik, ne kívánd fele barátod. Ne kívánd semmit, ami fele barátod. Igen. Na, mi a konfirmáció? A konfirmáció megerősítést jelent, a Szentlélek megerősíti ébredő hitünket. Igen. A Heidelbergi KT második kérdés feladatot kérdezett tőled, hogy hány dolgot tudod a véget, hogy Isten vigasztalásában boldogulj. Hármat, először is, hogy mi nagy az én bűnöm és nyomorúságom, másodszor is, hogy mi módon szabadítom meg bűnömből és nyomorúságomból, harmadszor, milyen hálával tartozom Jézusért a megszabadításért. Igen, fogadj. Katonai tanulókérítet. Színégető hitnek, onnél származik ez az elnevezés, hogy valaki a Olaszországban megkérdezett a hegyekben egy színégetőt, te mit hiszel, azt felelte, amit az egyház. És az egyház mit hisz, az bizony nem tudom, felelte a színégető. Igen. Fontos dolog tehát a hit? Igen, hit nélkül senki sem lehet kedves Isten előtt, mert aki az Isten keresi, annak hinnie kell, hogy ő van, és megjutalmazza azokat, akik őt keresik. Igen. Kit küldött Isten a világ megváltására? Szabadítót küldött Jézus Krisztust a Kisidországban, kisvároskájában, Betlehemben született, mindegy 2000 évvel ezelőtt egy kiválasztott anyától, Szűz Máriától. Igen. Miben áll Jézus Krisztus hármas tisztje? Abban, hogy ő proféta, főpap és király. Igen. Te részt vehetsz az ő hármas tisztében? Igen, profétai tisztem, hogy levélről én is vallást tegyek. Főpapi tisztem, hogy szívemet, mint égő áldozatot hálából neki adjam, királyi tisztem, hogy bűneim ellen harcoljak. Igen. Jó, foglalj helyet, Tamás. Ha jól tudom, még Csizmadia Eszter következik, ugyebár Eszter fővel szültezett. Mi a Biblia? A Biblia különböző könyvek gyűjteménye, minden más könyvtől eltért, mert benne Isten szava szól az emberhez, emberek által. Igen, és kivel a Biblia? Megmutatja, mi az Isten szándék az emberrel, hogy hogyan találhatja meg a megváltás útját, megismertet a Szentlélek munkájával, és felkínálja Jézus Krisztusban a megváltót. Öröm és gazdagság forrása. Igen, hány részből áll a Biblia? A Bibliát két részre osztjuk, az Ószövetség és az Új Szövetség, az Ószövetséget héber, az Új Szövetséget görög nyelven írták. Igen. Ki fordított a magyar nyelvre a Bibliát? A Bibliát Károli Gáspár Gönczi református lelkész fordította magyarra 1590-ben. Egyebek vigyenek aranyat ezüstöt, drága követet Isten templomába. Én azt hiszek, amit hihetek, magyar nyelven a regény Bibliát. Igen. Azt nem kérdezem tőle, hogy a Bibliát fogom, a Biblió szerintem sokan állomnak előtte, hanem azt kérdezem, hogy kicsoda Isten. Isten a megváltó, mielőtt hegyek születtek volna, és a földet és a világot teremtettek volna, öröktől fogva, mindörökké te vagy, Isten. No, mit jelentenek a számunkra? Az egész világ és mindjárt élete Isten teremtése, ezért kellett volna életünkről számot adni. Igen. Kicsoda az ember? Mi emberek Isten teremtései vagyunk, azért teremtett minket, hogy közösségben éljünk vele, és hogy... Szerintem mindig értem a szóval. Mit van Isten tőlük? A teremtőnek joga van. A teremtőnek joga van a teremtményeihez, ezért Isten szava az emberekhez, kezdettől fogva a parancsolás, de ez nem követelő, hanem eligazító és segítő parancs. Igen. Hol közölte velünk Isten az akaratát? Isten az akaratát a tíz parancsolatban közölte velünk. Ez a parancsolat olyan irányt adott az ember kezébe, amelyen meg tudja állapítani, hogy milyen az élete, mi az élete célja, és merre tart. Jól van, Eszter. Ennyi volt, most egy nagyot szusszalhattok, túl vagytok rajta. Ezen azonban most fogadalomtétel következik.
a fogadalom tétel alatt a gyerekek kivonulnak, tehát fél karéba, így az urasztal köré, és úgy teszik meg a fogadalmukat. A fogadalom tétel alatt a gyülekezet álljon majd fel, tehát állva hallgassa végig a gyülekezet a fiatalok fogadalom tételét. Kijelentitek-e Isten és a gyülekezet színe előtt, hogy a keresztségben vállalt kötelezettséget hitetek megvallása által most magatokra veszitek? Kijelentjük! Mondjuk el most együtt az apostoli hitvallást, tehát a régi szövegezés szerint, ahogy lentünk is elmondtuk. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantaték Szentlélektől, születék Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemettették. Száll alá a poklokra, harmadnapon feltámad a halottakból, felmegy a mennyekbe, ott ülök mindenható Atya Isten jobbján, onnan értene eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszek a kérdezőnös közösség a Szent Egyházat, szenteknek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Ámen. Hiszitek-e, valljátok-e, hogy Jézus Krisztus evangéliuma, Istennek hatalma minden hívőnek üdvösségére, és hogy Jézus Krisztus az egyetlen közben járó Isten és az emberek között, és egyedül az ő halálába és feltámadásába vetett hitáltal igazulunk meg ingyen Isten kegyelméből. Hiszünk és halljuk! Ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy Jézus Krisztusnak igaz követői, református anyaszentegyházunknak holtig hűséges, engedelmes követői és áldozatra kész hívei lesztek. Hívjük és fogadjuk. Nem figyeltetek rá, nos, mondjuk el azt a hitvallásunkat, azt a rövid hitvallási formulát még, amit tanultunk az utolsó órákon. Református magyar vagyok, amíg élek, az maradom, megígérem, megfogadom, hogy hitemet holtig vallom. Amen. Ezen fogadalom tételetek alapján benneteket, anyaszentegyházunk teljes jogú tagjaivá fogadlak, és felhívom figyelmeteket az istentiszteleti alkalmakkal, az úrvacsorai jegyekkel való élésre, és a hitélet odaadó gyakorlására. Tehát a konfirmációval nem valami olyasmi történik, hogy kikonfirmálkoztok, azaz még kevesebb kapcsolatok lesz az anyaszentegyházzal, hanem pontosan megfordítva, most kezdődik igazán egy becsületes odaadó lehetőség számotokra, hogy az egyháznak építő tagjai lehessetek. A mindenható Isten segítsen ebben benneteket, most pedig egyen-egyenként megáldalak benneteket azokkal az áldás igékkel, amelyeket mindannyiótoknak a konfirmációi emléklapjára kiírtam. Hát cikázni fogok közöttetek, mert ezt ugye névsor szerint állítottam össze. Valgár Zsolti. Örüljetek az Úrban mindenkor, ismét mondom, örüljetek. Aki keres, talál, és aki zörget, annak megnyitom. Bízzál az Úrban, teljes hívből, és ne a magad eszére támaszkodj. Minden utadon gondolj rá, és ő egyengetni fogja ösvényeit. Mit használ ugyanis az embernek,
az egész világ mennyei, lelkének pedig is hátban. Úgyhogy törekedj azokra a dolgokra, amelyek maradnak. Köszönöm szépen. Bognár Klaudia, a szeretet türelmes, jóságos, a szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, ne fogalkodik fel. Törekedj a szeretet. Eszter. Minden gondotokat őre elvessétek, mert néki gondja van rá. Azok, akik ragaszkodnak Istenhez, bátor tetteket visznek véghez. Éljetek úgy, mint a világosság gyermekei, a világosság gyümölcse ugyanis itt a jóság, az igazság és egyenlőség. Jézus mondja, nem azért jöttem, hogy az igazat hívja, hanem hogy a bűnös. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki itt megerősít engem. Kegyelemből van üdvösségetek a hitattól, és az nem tőletek van, Isten ajándékához. Ha valaki Krisztusban van, új teremtés az, a régi elmúlt és imád új jött létre. Megszabadít engem az Úr minden gonosztól, és bevisz az ő mennyei országába, övé a dicsőség örökön örökké. Szabra. Jézus mondja, én vagyok a világ világossága. Aki engem követ, nem jár kétségben, hanem övé lesz az élet világossága. Úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élet adja. Nem a félelőnek lelké adta nekünk az Isten, hanem az erő, a szeretet és a józatság. Az Úr minden ösvénye szeretet és hűség azoknak, akik megtartják szövetségét és intelmeit. Jézus mondja, én vagyok az Úr, az igazság és az élet. Senki sem mehet az Atyához, csak én általam. Kati, köszönöm. Jó az Úr, örökké tart szeretete és hűsége nemzedékről nemzedékre.
emlék, ahogy megkaptátok, most még egy apró kis ajándékkal ajándékozlak meg benneteket. Van itt néhány könyv, amelyeket szintén megírtam. Ezért majd ti lépjetek ide, jó? Troják Ádám. Nagy Emil. Közben a gyülekezet helyet foglalhat. Papnyilá. Varga Attila. Szalai Szandra. Sulák Ágnes. Varga István. Söfer Judit. Patoran Tamás. Csizmadi Eszter. Banai Bernadett. Varga Erika. Fogonyi Alexandra. Bitman Szabina. Bognár Klaudia. Varga Kati. Barát Bettina. Albert Zsolt. Foglaljátok helyet, foglaljátok el helyeiteket. Közben, testvéreim, folytatjuk Isten tiszteletünket. A 396. éneket énekeljük. A 396.